Intrap, the ultimate assistant. Ismertnek az új céges asszisztensed. Az Intrap nem egy újabb CRM vagy projektkezelő, hanem egy modern, intuitív asszisztens, ami a napi működés köré szervezi a céged életét. A rendszer, ami veled együtt fejlődik. Elkötelezettek vagyunk abban, hogy minden ügyfelünk a saját igényeihez igazított funkciókat kapjon, akár teljesen egyedi modulok fejlesztésével is. Tarts velünk! Megmutatjuk, milyen lesz a saját Intrapod. Jelentkezz be az Intrap alkalmazásba. Add meg a bejelentkezéshez a felhasználói adataidat. Másold ide a postafiókodba érkezett hitelesítőkódot és kattints a belépés gombra. Az Intrap illeszkedik hozzád. Ismerd meg az Intrap felületét. Minden, amire a cégednek valóban szüksége van. Próbáld ki még ma, fizetési kötelezettség nélkül.